megölték. Mégis milyen lapok voltak azok. Gary győzött. Már az első találkozásunkkor is láttam rajta, hogy nagyon elszánt. Ez az! Megyek személyesen gratulálni neki. Hihetetlen. 3 bestia az én tulajdonomban. Bíztam benne, hogy te leszel a győztes, Gary. Add át a bestiákat, és vessünk véget ennek az egésznek. És akkor hogyan tudom létrehozni azt a saját dimenziót, amire ezek képesek? Hogy mi? Hát ez a funkciójuk, nem? Létrehozni egy saját dimenziót, ahová vissza lehet teremteni az áldozatokat. Te meg miről beszélsz? Végül Gary nyert! Megint lemaradtam. Csak azt nem mondd, hogy te is bedöltél annak az idióta teóriának. Azok a bestiák sohasem fognak létrehozni egyetlen dimenziót sem. Mégis mi logika lenne ebben? Ezt az egyik szemét tolvaj találta ki Gradián dimenziójában, hogy megtévessze az üldözőit. Nem vetted észre, hogy neked már az elejétől fogva gyanús volt ez az egész. Mi? Egy nagyon távoli dimenzióból érkeztem a világotokba, és itt talált rám az őrült. Azt mondta, hogy elvileg itt van 3 hatalmas bestia, amelyeknek a segítségével létre lehet hozni egy saját dimenziót, és oda azt teremtesz vissza, akit akarsz. Úgymond, te vagy annak az új világnak az istene. Ezt nem értem. Én miért nem tudok ezekről, hogyha én vagyok a konkrét tulajdonosa? Sajnálom, ami a feleségeddel történt. Akkor feltételezem, hogy neked is azért kellenek a bestiák, hogy ezzel a ismeretlen hatalommal feltámaszd őt hasonlóan Jurához. De azt mondd már el nekem, hogy honnan tudjátok biztosra, hogy ez egyáltalán beválik? Nem hiszem el. Minden erőfeszítés hiába való volt. Espego az egész életét szentelte annak, hogy ezzel a módszerrel visszahozhassa a szeretteit. Jura is ez miatt bukott el. Megesküdtem, hogy minden rosszat, amit a bestiák harca okozott, ezzel visszafordítok. És akkor ezek szerint ez is mind hiába. Ölj meg, Jomatesz! Különben a 3 bestia lapjait ketté szakítom! Mit művelsz, Gary? Te idióta! Szerinted mégis mi a kóró közük van azoknak a bestiáknak a terved megvalósításához? Nézd rá a jobb karodon lévő vérjelre! Vagy ennyire elvakított volna a gyász, hogy még a jelentésére se jöttél volna rá?
Nincs dimenzióteremtés, nincs isteni hatalom. Senki sem tud uralkodni a dimenziók felett, és senki sem tud dimenzió alkotóként embereket visszahozni a halálból. Hát nem vetted észre az emlékzárakba. Csak is kizárólag te láthattál bele, mert azok mind halott emberekről szóltak. Ez is egy ősrégi technika, amelyet erődre alapozik. Az egész világon csak is egy ember képes a holtak feltámasztására. Mégpedig a kvázár vérjelével rendelkező örökös, azaz te, a puszta kezeddel. Nem lehetsz ilyen ostoba, hogy nem vetted észre. Túlélted a detonációt, amit a két bestia okozott, és alig 2 napon belül felépültél számos súlyos sérülésből. Képes voltál ócska törmelékből egy élőlényt megformálni. Az erőd túltöltődésekor egy fél hegyoldalnyi területen kivirágzott minden növény a téli hónapokban. Kabeza lebénult karjait meggyógyítottad, miután rátámadtál a kvázárral. Ha tovább próbálkoztál volna a kvázárral, jó sok idő után, előbb-utóbb valószínűleg te is képes lettél volna a holtak feltámasztására. De biztos, hogy nem tudtál volna mindenkit megmenteni, akit szerettél volna. A bestiáknak, az erejének is megvan a maga határa. Még ők maguk is belehaltak annak idején. De mindig visszatértek. Ez viszont rád egyszerű emberi halandóként nem lesz igaz. Ha egyszer meghalsz, soha többé nem térhetsz vissza. Ideje hát bevetni a végső protokollt. Ez az utolsó lehetőség. Vessünk véget ennek a bestiás mizériának. Eltüntetem őket örökre, és senki nem fog rájuk emlékezni többé. Mindenkinek így lesz jobb. Semmi kétség. A bestiák kártyaformában jelen vannak a világunkban. És ez a fiú valóban az egyik örököse volt. A bölcsek jóslata szerint a bestiák a távoli jövőben az örököseikkel együtt újra szembeszállnak egymással. Ez a jelenség akkor várható, ha a kiválasztott hős legfiatalabb utódjain megjelennek a bestiák szimbólumai. Feltételezem, Geri ezért kötötte be a jobb karját. Ha ez valóban bekövetkezik, akkor hamarosan hatalmas harc veszi kezdetét, és ez egy párbaj keretein belül fog megvalósulni. A jóslat szerint pontosan ugyanaz fog történni, ami évezredekkel ezelőtt is történt. Itt jön képbe a 3 eltitkolt történelmi fordulópont. A bestiák ősidőktől fogva örök harcban álltak. Az első titkos kötetben a fénysárkánya teremtésre bírta a harcos bestiát. És ezen felháborodva a gonoszabbik sárkány bevetve minden erejét globális pusztítást végzett, amibe a harcos belehalt, és kis híján a másik sárkány is. Ekkor azonban annyira meggyengült ez a sárkány,
hogy ideiglenesen semmi ereje nem marad harcolni a teremtő sárkánnyal. Ezt kihasználva, az visszateremtett jó pár életformát. Azonban itt lépett közbe a Vandratu család, és kihasználva a bestiák gyengeségét, elzárták őket 3 papírlapba. Itt jön képbe a második kötet. A bölcsek próbája, amelyen több 100 afrikai lakos vett részt, de végül csak egy élte túl az összes kihívást, és megszerezte érte a jutalmat. Ő volt Jamatesz. A bölcsek ezt nem véletlenül tették, ugyanis hittek a mindenható Hóruszban. Hórusz egy isten volt, és erősen segítette a bölcsek tanácsát mindenben. Hozzátartozott a 3 szimbólum is, amely egyensúlyban tartotta a világot. A bölcsek mindent Hórusz jóslatai alapján állítottak. Ennek volt köszönhető, hogy mindent láttak előre, ahogy a 3. kötet eseményét is. Egyiptom ostroma. A 3 Vandratu gyerek közül a kisebbik bosszúból szabadjára engedte a végzetes bestiákat, abban reménykedve, hogy őt szolgálva uralhatja velük egész Egyiptomot. Nem így történt. Így a bestiák újra pusztításokat végeztek. Ugyanaz történt, mint előtte. A tüzes sárkány majdnem mindent megsemmisített, amit a fény sárkánya igyekezett visszateremteni. A pusztító sárkány meggyengülésekor felbukkant a hős, aki végleg 3 felé szakította a bestiákat. Alig hiszek a szememnek, hogy harmadjára is megtörtént. A történelem újra és újra megismétlődik. Mégis, mivel lehet ezt a végtelen körforgást megtörni? Minden rendben lesz. Add át a bestiákat, Geri. De én nem ezért a célért küzdöttem. Mi lesz Eszpegóékkal? Mi lesz a sok emberrel, akik a bestiák miatt vesztették az életüket? Áldozat nélkül nincs győzelem. Amit tettél, nagyon is létfontosságú volt. Miért nem elég az neked, hogy ketten megmentettük az egész világot? A te problémád egy teljesen más generációban történt évezredekkel ezelőtt. Ha én akkor nem cselekszem, te már nem is létezhetnél. A kis protokollod miatt 3-szor annyi áldozat keletkezett, mint amennyi alapjáraton lett volna. Mire készülsz? A 3 szinkrószörnyit összehangolom. Ha egyedül én vagyok rá képes, akkor hezitálás nélkül megteszem! Csak betartja az ígéretét.
Ahogy láttam, a többiek épségben visszatértek. És most megkeresem ezt a Lichtert, és az agyáig rúgom a tökeit. Ezzel már megelőztelek. Viszont, ahogy látom, a pakliára vigyázott. Ezt most nem értem. Lister megölt, majd itt termek hirtelen. Mégis, hogy lehetséges ez is? Mennyi időt telt azóta? Emlékszel Gradiánra? A mostoha öcsémre? Az ő alter egója hozott vissza mindenkit, de ne kérdezz, hogy őt honnan ismerem. A lényeg, hogy itt vagy, és most már soha nem hagyom, hogy bárki játszik. Hú, vajon mennyit változott a játék, ameddig halottak voltunk? Nem tudom, de a tűzpapír még mindig semmi nem ér a szűzszerpentjeim ellen. Na még egyszer. Ó, igen? Ha ilyen nagy a szád, akár le is játszhatjuk. Állok elébe, de ne sírj, hogyha megint elverek, mint eddig egy párszor. Látod, Espego? Ha a Listerrel töltött időt inkább velem töltötted volna, akkor most ez az egész nem így lenne. Lister többé senkinek nem fog tudni ártani. Erről gondoskodtam. De az a pakli, az valóban természetfeletti. Ha nem tudom, hogy készült, megtartottam volna. Na mindegy, túl sok a volna. Az a fontos, hogy innentől kezdve mi lesz. Geri! Mi történt? Ugye nem? Mondj valamit! Mit tettél vele? Eljön majd az idő, mikor másodjára kell ezt a hatalmat használnod, Jámátesz. Egy teljesen más számunkra ismeretlen korban. Ha a három bestia összecsapás után újra felhasználod, az összes kitörlődik a létezésből, és a létrehozott dimenziók is teljesen megszűnnek az alterókkal együtt. Az idő visszaugrik arra a pillanatra, amikor a bestiák létrejöttek, és az esemény megszűnik létezni. Az a világ fog újra működésbe kezdeni, amely az altereg újra legyőzte a másik két bestia örökösét. Végső protokoll. Az örökség szimbóluma. Semmi kétség. Hórusz valóban létezett, és mindent látott előre. Kár, hogy a bestiák végleges eltüntetésére ennyi évet kellett várni. Éld megfontoltan és egészségesen az új életedet. Legifjabb sarjom, Geri.
Rég találkoztunk. Igen, képzeld, olyan hírem van. Várj, nekem is. Kész lett a pakli. Ó, komolyan? Apám a segítségemre volt, és vettem is pár lapot vele. Úgy érzem, ez lesz az a pakli, ami igazán a szívemhez nőtt. Na hát, ez tök jó. Majd akkor mindenképp teszteljük. Már úgyis régen gyakoroltunk. Na de képzeld, nem fogod elhinni, milyen lapot kaptam. A papám bízta rám, hogy ez majd biztos erősebbé teszi a paklimat. Egyszerűen nem jutok szóhoz. Azta, egy 10-es szintű szinkró. Ezt biztosan jól ki fogod tudni használni. Igen, ne is mondd. Már nagyon régi álmom volt, hogy magasabb szinkról lényekkel párbajozhassak. Holnap találkozzunk az edzőhelyünkön, és próbáljuk ki az új lapjaink. Rendben. Bye. Akkor kezdek. Aktiválom a tuningot. Ezzel a kártyával kézbe vehetek egy junk szinkront a pakliból, és ledobom a felső lapot, ami egy Doppel Warrior volt. Mivel nem irányítok szörnyet, így speciálisan megidézem Unknown Synchront. És most jöjjön a kis kedvencem. Gyere, Junk Synchron! Az ő képességét már ismered. Visszahúzza a temetőből Doppel Warriort. És most azt összehangolom Junk Synchronnal. Szinkroidézés. Jelenj meg, Junk Warrior. Doppel Warrior képessége miatt, mivel szinkro alapanyagként használtam, kapok 2 alacsony szintű tokent, amelyeknek a támadó pontjait Junk Warrior magába szívja. Ó, milyen hasznos képesség. Ó, és még nem végeztem. Mivel Unknown Synchron egy tuner, így összehangolom az összes szörnyemet, amelyeknek az összszintje 8 lesz. Szinkro idézés. Jelenj meg, lelkem sárkánya! Stardust Dragon! Szetelek egy lapot, és te jössz. Ügyes első kör volt, de most jöjjön a tőled kapott lap hasznos képessége. Mivel neked van szörnyed, nekem pedig nincs, így speciálisan megidézhetem Cyber Dragon. Aztán mellé normálba idézek egy Zweig. De vajon mire készülsz velük, hogyha gyengébbek a Stardust Dragonnál? Már is cselekszem ez ügyben. Aktiválom a Luminous Sparkot, így a Cyber Dragonom egy 100-assal erősebb lesz a te sárkányodnál. Támadj! Ügyes taktika, de sose feledkezz meg az ellenfél hátsó lapjairól. Csapdalap, Synchro Deflector. Megállíthatom a Stardustot érő támadást, és átpusztíthatom az egyik lapod, ami a Cyber Dragon lesz. Tényleg ügyes húzás. Szetelek 2 lapot, és jöhetsz. Akkor én jövök. Ezt a taktikát, Cory, nem fogod megköszönni. Aktiválom a Monster Reborn-t! És így a te temetődből felélesztem a saját térfelemre Cyber Dragont! Hogy mi? Normál idézem, Turbo szint. És most jöjjön a 6-os szintű játékosunk. Turbo Synchron összehangolom Cyber Dragonnal. Szinkro idézés. Jelenj meg, Turbo Warrior! Stardust, támad meg Zweig. Állj! A támadásra aktiválom a Rare Metamorphot. Így a Zweig kap 500-at, mindketten elpusztulnak. Nem baj, így is védtelen maradtál. Turbo Warrior közvetlenül megtámad. Szetelek egy lapot. Aktiválom a másik lefordított lapomat, Call of the Hunted. Így megidézhetem a temetőbe került Cyber Dragonomat. Majd normál idézek mellé egy Proto Cyber Dragon, akinek a neve a mezőn Cyber Dragon lesz. Akkor jöhet a jó öreg, polimerizáció. A mezővön lévő 2 Cyber Dragon összeolvasztom. Fúziós idézés, jelenj meg! Cyber Twin Dragon! Ez volna az új fúziós lényed? Bizony! És mint láthatod, a Turbo Warriorod több mint méltó ellenfel lehet a sárkányomnak. Üsd le! A Cyber Twin Dragonnak 2 feje van. Nehogy már a másikat is kihagyjuk a mókából. Cyber Twin, támadj újra! Mi? 2-szer támad? Vigyázz, Geri, mert ez a lap be fogja biztosítani a győzelmemet.
ha óvatlan leszel. Lefordítok egy lapot, és jöhetsz. Sokat fejlődtél, Cory, de a fúziós lényednél van erősebb szinkrószárnyem. Ha felfedem a pályán lévő Stardust-est, akkor visszahívhatom a Stardustot a temetőből. Ezután a One for One-nal hívni fogok egy egyes szintű nem tunert a pakliból, hogy azt utána összehangolhassam a normál idézett jet szinkronommal egy formulára, akit összehangolva a Stardust-tal lehívhatom az új Stardust Warrior-ra. Aktiválom a lefordított lapomat. Stardust Flash. Így a temetőből visszahívhatom a Stardust Dragont. Ezután aktiválom a felhúzott One for One-t. Így eldobok egy szörnyet a kezemből, és megidézhetem a pakliból levelítet. És most jöjjön a Jet Synchron. Állj! A Jet Synchron idézésére aktiválom a lefordított lapomat. Secret Blast! Micsoda? Haha! Pontosan erre vártam. Mikor aktiválódik, minden lapod után a mezőn fizetsz 300-at. Mivel most éppen 3 van, az 900. Egy ilyen módszerrel... Te jó ég, én nyertem. Hát tényleg kezd egyre jobb lenni ez a pakli. Na most megleptél. Alapos tervem volt, hogy visszavágjak, de erre a csapdalapra nem számítottam. Viszont a tőled kapott lapok nagyon jól jöttek az alapkártyáim közé, amiket apától is kaptam. Neki is nagyon tetszett, így segített benne, hogy ilyen jól működjön. Jó látni, hogy ennyi mindenben támogat, viszont látod a lelked pakliát, velem együtt sikerült összehoznod. Te is elképesztő párbajozó vagy. Én azt mondom, Geri, tegyünk egy fogadalmat. Felfejlesztjük magunkat a lehető legjobban. Elnyerjük a közönség tetszését a hihetetlen párbaj stílusunkkal. Majd a bajnokság döntőjén az egész világ előtt csapunk majd össze.